Keszthelyi Rudolf az 1960-as római olimpia tornász résztvevője, az Országos Diákolimpia elődöntőjének a Pécsi versenybíróságának az elnöke, és a Diáksportszövetség torna szakosztályának a szakágának a vezetője. Pécset rendezik a torna diákolimpiát. Miért ilyen fontos és kiemelt Budapesten is ez a verseny, hogy megérkezett hozzánk Pécsre? Hát azért, mert a tornát ugye alapsportágnak tekintjük, pontosabban atlétikát és a tornát, ehhez én mindig az úszást is hozzászámítom, nem mint alapsportág, hanem mint életfontosságú sportágnak, és erről sokan sajnos megfeledkeznek. Ugyanígy megfeledkeznek erről is, mert hiszen nem éppen mondható az, hogy nagyon támogatják, akár a tornáról lenne szó, akár az atlétikáról. Ugye most egy új hullám van a labdajátékok irányába, és egy számomra legalábbis nagyon helytelen kifejezést használnak a látványsport fogalmába tartozó olyan labdajátékok, ami az én véleményem szerint a színvonaltól függ, hogy látványsportág valami vagy sem. A londoni olimpián is volt részünk torna sikerben. Mennyire hat ez a gyerekekre, mennyire tudja őket bevonzani a tornatermekbe? Hát az igazság az, hogy biztos, hogy nagy hatással volt a gyerekekre, és szívesen tornáznak, de egyébként is nem a gyerekekkel van baj, hanem ennél följebb. Egyszerűen nem vállalják a testnevelők az iskolába a tornaoktatást azért, mert egy kicsit nehézkesebb, ugye a szereket ki kell készíteni, jobban meg kell szervezni az órát. Ennél biztos, hogy könnyebbnek találnak esetleg egy labdajátékot, hogy most nem azt mondom, hogy bedobjuk a labdát, de hát azért mégis a gyerek másképp áll ahhoz a dologhoz. És hát gondolom baleset veszélyesebb is egy picit a gyerek számára egy torna. Akartam mondani, hogy amellett van egy veszélyességi része is ennek, bár hogyha képzett testnevelő tanárok, már pedig azok vagyunk szerintem, akkor ez elkerülhető, mert a fokozatosság és a szereknek az elhelyezése, a szőnyegezés, tehát mind olyan módszerek, amikkel el lehet kerülni a legtöbb sérülést. Néhány perce kezdődött, indult a verseny. Hogy látja, milyen mezőny gyűlt össze egyáltalán? Pécs mennyire foglal el fontos helyet a torna térképen? Hát a tornában Pécs mindig jelentős szerepet jelentett és vállalt is, mert nagyon sokszor rendeztek itt már országos tornászbajnokságot is, meg területi versenyt. Hát sajnos most ütközött egy labdajátéka, ezért nem tudtunk olyan helyre menni, ahol kényelmesebben elférhetünk volna. Lehet látni itt is, hogy ugye a gyerekek kicsit, hogy is mondjam, hát szorosan vannak, de hát ezzel együtt meg lehet rendezni itt is a versenyt. Egész szép gyakorlatokat is látni. A fiúknál sajnos egy kis létszámbeli problémát látok, mert a felső tagozósoknál, általános iskola felső tagozatai közül hát csak egy csapat érkezett, és bizony elvárható lenne, hogy 4-5 csapat. Ha Rióban nem is, de az utána következő olimpián elképzelhető, hogy viszont látunk valakit az itteni gyerekek közül? Hát ezt nagyon nehéz megjósolni. Ahhoz annyi minden összetevőnek kell, hogy sikeres legyen. Most nem beszélek a sérülésekről, ugye ez nem élsport. Ez tömegsportot jelent, az élsport az ennél sokkal magasabb, és ott már olyan megterhelések vannak, hogy ahhoz nagyon kemény alapozás kell, hogy azt valaki meg tudja csinálni. Almulak Jana az egyes gyakorlóból érkezett a tornaversenyre. Hogy sikerült a gyakorlat? Jól. Talajra 9,5-öt kaptam, gerendára 9,2-t, és ugrásra 9,et. Ez azért felnőtt versenyen is egy szép eredmény lenne már, nem? Hát igen. És miért döntöttél a torna mellett, és milyen terveid vannak a tornával? Hát remélem azért sokáig el fogok jutni a tornával, és hát igazából azért, mert az nekem nagyon szimpatikus sport volt. Mert jobban szereted az egyéni sportokat, mint amikor csapatba kell harcolni? Is. Mi fogott meg a tornában? Mi az a szépség, ami miatt beleszerettél? A szerek, meg hogy ugye amiket, hogy ugrálnak ott a lányok például, ezeket az ilyen dupla szaltókat, meg ezeket.
Mennyi edzésed van egy héten, mennyit foglalkozol a sporttal? Egy héten 5 napot és 2 órát minden nap.